Hát üdvözlök mindenkit a negyedik részünkhöz, a 4 részes szériánkban. Dr. Cookkal nagyon jó a Limbic technológiáról beszélni, fantasztikus, reméljük, hogy jól el tudjuk magyarázni, főleg, hogyha itt van Dr. Cook, az alapítónk, és feltalálnunk. Dr. Cook, nagyon örülünk, hogy itt vagy. Én is nagyon örülök. Nagyon jó, nagyon jó titeket látni is, legalábbis aki bekapcsolta a kamerát. Megvannak a tolmácsok is, élő tolmácsolás magyarra és olaszra, tehát Blanka és Roland, köszönjük, hogy itt vagytok, és hogy segítetek nekünk a kommunikációban. Reméljük, hogy segít nektek. Felvesszük ezt a mai rendezvényt, és posztolni fogjuk olasz nyelvtolmácsolással és magyar tolmácsolással is, és angolul is természetesen, és a YouTube csatornánkon meg fogjátok találni. Ha van időtök, akkor menjetek mindenképp föl oda, mert fantasztikus tartalmat láttok ott. Nagyon sok beszélgetést láttok, Dr. Cook, és nekem nagyon sok beszélgetéseink voltak az elmúlt években, és fantasztikus témákat is érintettünk. Igen, szerintem mindent elmondtunk, amit el lehet mondani. Nem, azt nem hiszem. De hát akkor mondjuk még egyszer. Hát szerintem a múltban beszéltünk a háziállatokról, de a mai témánk a Limbic Arc technológiája, hogy hogyan tudjuk használni a háziállatainkkal. És én nagyon vártam már ezt a hívást, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fogsz mondani. Az én saját életemben láttam már, hogy mennyire erős ez a technológia az én kiskutyámmal, és egyszerűen hihetetlen, hogy mennyire hatékony. Tehát ez az én tapasztalatom. De akkor én abba hagyom a beszédemet, és akkor átadom a szót neked, Dr. Cook, és akkor mehetsz. Vele is fogok kezdeni mindjárt. Scott, segíteni, hogy meg tudjam osztani a képernyőmet? Egyébként fantasztikus embereket látok ma itt a hívásunkon. Köszönöm, hogy jöttetek. Sok vezetőt, Ron Spence, Master Affiliate-ünk is itt van, tehát üdvözlünk mindenkit. Örülünk, hogy itt vagytok. Nekünk ez reggel, tudom, hogy felétek este felé van már. Örülök, hogy itt vagytok. Látom, hogy irányítod már a Zoomot, és már itt is van az első dia. Hát akkor kezdjünk bele. Legalábbis itt kezdjünk bele. Mielőtt belekezdjünk, Dr. Cook, hadd mondjam azt, hogy lesznek ugye élő kérdések majd, hogyha egy kérdésed van, akkor írjátok be a chatbe, és akkor le tudjuk fordítani, és akkor egy pár kérdést meg tudunk válaszolni élőben a hívás vége felé. Tehát időben rakjátok be, nem tudom, hogy az összesre lesz-e időnk, de megpróbáljuk minden esetre. George, ugye tudod, hogy ez egy prezentáció, amit mindjárt bemutatok, de kezdjük ugye a szokásos felelősségnyilatkozattal. Limbic Arc szoftver ugye nem diagnosztizál, és nem hárít el, illetve nem kezel betegségeket, és nem egy orvosi eszköz, hanem arra van, hogy az életünk minőségét javítsuk, és itt van az 5 területe az életminőségnek, tehát segíthet a Limbic Arc az én spiritualitásommal? Igen. A fizikai egészségemmel, mentális, pénzügyi vagy szociális egészségemmel? Igen, ezekkel segíthet, mint, és ezen kívül segíthet a háziállatainkon is. Nem tudom, hogy az háziállatok pénzügyi helyzetén is tud ez segíteni, de lehet. Lehet, hogy okosabb lesz a kutyátok, és több pénzt fog keresni nektek, de az egyik kérdés, amit szoktunk kapni, hogy miért reagálnak háziállatok jól a Limbic Arc technológiára. A rövid válasz az, hogy azért, mert az állatok biológiai élőlények, mint mi, és nekik is vannak mezőik,
és ők is mozognak, cselekednek az 0 pont mezőben. Tehát az elvek, melyek azt irányítják, hogy hogyan működik limbikark, az nem csak az emberekre igaz, hanem a háziállatokra is, és igazából nem csak, és nem csak emberekre, ahogy említettük. A következő kérdés, hogy jobban reagálnak-e a háziállatok, mint az emberek a technológiára? Nem, igazából nem. Ha bekapcsolsz egy infoboostot magadnak, akkor érezni fogod az előnyt olyan gyorsan, mint a macskád vagy a kutyád. A különbség viszont közöttünk és a háziálataink között az az, hogy mi nem tudjuk, hogy limbic arc a közvetlen vagy a közvetett oka ennek, tehát bekapcsoljuk az infobusztot, lehet, hogy valami jó történik az életünkben, ahogy mondani szoktuk, hogy segített limbic arc az életminőségem javításával, vagy megtörtént volna ez magától is, és ez számunkra egy akadály, mint emberek, tehát mi ezeket mindig rákérdezünk. Az előnyük az háziállatoknak, hogy ezt ők nem teszik. Ő csak azt szeretné, hogy az emberek miért gondolnak mindent ennyiszer át. Tehát, hogyha bekapcsolod az infobusztot a háziállatnak, akkor igazából ott nincs placebo effektus, hatás, vagy hatékony, vagy nem hatékony, és általában az előny közvetlen, elég közvetlen, hogy ezt észre is tudjuk venni. Ez az oka annak, hogy George azt mondja, hogy lenyűgöző, hogy mennyire hatékony a háziállatomnál, mert látja a közvetlen hatást. És nem tudom, hogy nektek is megvolt ez a tapasztalatotok már, de nekem megvolt. Tehát bekapcsoljuk az infoboostot, és akkor azt mondjuk a háziállatunknak, hogy sokkal jobban érzed magad, mióta bekapcsoltam az infoboostot, és ő megviszonozza ezt a szerelmet, hogy te vagy a legjobb barátom. Igazából beállítottam, amikor gyermekeim jönnek hozzánk, akkor hozzák az háziállatokat, és a Calm infoboostot beállítottam mindenkire, és tényleg nagy különbséget mutat az egész. Igen, őrület, de jó őrület. Tehát a lépéseken átmegyek, hogy hogyan lehet egy háziállat infoboostot, pet infoboostot beállítani. Tehát a menüre rákattintasz, hogyha telefonodon csinálod, és akkor rákattintasz a My Pets-re, és mielőtt be tudsz állítani egy háziállat infoboostot, fel kell tölteni a pettet a programba. Nincs kutyám, de vannak kutyák a családban, és Jeb az egy kutya, melyik nemrég meghalt, sokáig a családunk részese volt, és mesélek egy sztorit róla, mert mivel már nincs itt, ki szeretném venni a háziállatok listájából, és ezt úgy csinálom, hogy rákattintok erre a nyílra, és a edit, tehát a változtatásra, és itt lehet, hogy archiválni, hát, ahova mutat a nyíl, rákattintok az archiválásra, lementem, és akkor visszajövünk ide, és látjátok, hogy archiválva van. Ez az adatbázisomban nincs kitörölve, de nem látszik itt, hogyha a háziállat képernyőmhöz megyek. Tehát Ray and Sven még ott vannak, ők is családtagok, de hozzá akarok adni egy új háziállatot, akkor itt a pluszra kattintok, és akkor már be is állíthatom a macskámat. A macskám ugye elég okos, ezért odaadom neki a selfie sticket, a selfie botot, és csinál egy fotót magáról, és akkor rákattintok a kép megváltoztatására, miután lementettem a fotót, és ezt megteheted olyan képekkel, melyek nem embereket ábrázolnak, tehát mondjuk akarok egy infobusztot csinálni a házamnak. Itt akkor le tudom fotózni a házamat, vagy van egy növényem, vagy a kertem egy része, és gondolom, talán kipróbálok egy infobusztot a kertemre, akkor lefotózhatod. Tehát használhatod a pettet nem csak háziállatokra, hanem nem emberekre, nem emberi elemekre is.
és még egyszer hadd magyarázzam el, hogy miért működik. Mondjuk egy infobusztot akarok csinálni a környezetemről, szóval a házamról, lefotózom, és talán egy, egy kellemesebb, kellemesebb hangulatot szeretnék a házamban. Mi történik akkor, hogyha ezt beindítom? Ennek az infobusznak egy elsődleges hatása lesz már rám, mint elsődleges cselekvő, de lett hatása lesz a mezőmre és a háznak a mezőjére is. A különbség a cselekvő és a nem cselekvő között, hogy a cselekvő tud dönteni, a nem cselekvőnek pedig nincs döntési lehetősége. Szóval a házam nem fog tudatos döntéseket hozni, de én igen. És mivel mind a kettőnknek van mezője, ez azt jelenti, hogy össze vagyunk kötődve, és egy egyensúlyt alkotunk, mint résztvevők a nulla pont mezőben. Tehát még egyszer, ez mindennel és mindenkivel, minden testtel is történik, de így csinálhatod egy nem embernek. Tehát, hogyha téged ez, az oka annak, hogy téged közvetetten érint, az azért van, mert neked van egy mezőn belül egy kapcsolatod a házaddal is, ezért megváltoztatja ezeket a mezőket. Tehát ezért lehet ezt így is használni. A következő kérdés az az, hogy ha embereket lefotózok, talán a fiamról egy képet, vagy az unokámról, és bekapcsolhatok egy infobusztot neki. A válasz az, hogy nem kellene ezt csinálni. Nem azt mondom, hogy nem lenne hatása, mert lesz hatása, de az oka annak, hogy miért kéne tenni, nem így van ez kialakítva, hogy így emberekkel használjuk, azért, mert optimalizáltuk a könyvtárat itt háziállatokra, és nem emberekre. Ha ezt használod, akkor nem a megfelelő infoboostot adod nekik, és nem adod az infoboostok legnagyobb előnyét nekik. És hát nem így, nem ez volt a szándékunk ebben, ezért nem fog úgy működni, és ezért azt tanácsolom, hogy ne használjátok emberekkel. Tehát, ha tovább lépünk, akkor beírom az információt, Smarticatnek hívják a macskámat, és ő egy macska, 23-ban született, igazából csak kitaláltam, igazából nincs macskám, és ez a selfie képe, ezt is föltöltöttem, és hogyha rákattintok a mentésre, akkor eljutok ide, ahol láthatom őt és az információit, és most egy új infoboostot szeretnék Smarticatnek. Rákattintok az új infoboostra, és akkor az előre beállított infoboostokhoz hoz, és itt le tudok görgetni, és ki tudom választani az összeset, és be is tudom kapcsolni, ugyanúgy, mint az én saját infoboostjaimmal. Viszont megmutatom nektek, hogy lehet egy egyedit is csinálni. Itt rá lehet kattintani erre a görgetőre, és ott ki lehet választani egy custom, szóval egyedi, és azt mondom, hogy akarok egy új custom info boostot csinálni, egy egyedit, és ezt catch more mice, szóval fog meg több egeret. Tehát azt akarom, hogy Smarty jobban meg tudja védeni a házunkat, és hogy vannak egerek, melyeket el kéne kapni. Tehát azért cserélnék egy infoboostot, hogy több egeret fogjon. És beírhatok egy leírást is, de szerintem a neve az magától értetődő. És akkor ide jutok, itt kapok egy kis információt arról, hogy az egyedi infobuszok hogyan működnek, bezárásra kattintok, és akkor eljutok ide, és akkor a hangmintával folytatom, és ez ugyanaz, mint amikor csinálsz egy Sparkot, vagy egy infobusztot saját magadnak. Felvesszük a hang energiáját, és használjuk azt annak érdekében, hogy legyen egy egyedi szkánje a könyvtárnak, és ennek az előnyét Smarticat fogja élvezni. Tehát rákattintok, és
emlékezzetek azért rá, hogy ezek a szabályok, hogy hogyan kell beszélned. Először is ne énekeljél, tehát nem tudok énekelni és felvenni, és ne is írjál le semmit, hogy mit fogsz mondani, és felolvasni, ne tedd ezt. Ha beszélsz, akkor maradj fókuszált, hogy Smarticatre beszélek, hogy több egeret fogjon, arról fog beszélni, és beszélhetsz bármilyen nyelven, a nyelv az nem gond. Tehát nem a szavakra hallgatunk, a szoftver nem érdekli, hogy mit mondasz, a szoftver az energiát figyeli a hangodban, és ez az energia az, ami a moduláló faktor lesz a scanben, az adatbázisra vonatkozóan. Miközben beszélsz, látod ezt a kis mérőt, ami itt föl és lemegy, attól függ, hogy a hangod milyen, és miközben ez történik, miután ez megtörtént, a szoftvert, ez a fotót és megfogja, és szkennelni fogja a fotónak az adatait, és összekeveri a hang energiáddal, mely a scan algoritmushoz passzol, és így kapunk egy egyedülálló scant az egyedi infobuszhoz. Tehát a fotó is fontos. És hogyha ezt elvégeztem, akkor megkérdezi, hogy folytatni akarod? Igen. És olyan gyors volt, nem tudtam felvenni tehát ez a következő oldal, ahol mire eljutsz. Várj, csak túl gyors voltam. Itt van a lehetőséget, hogy egy aktuális fotót föl tudjál tölteni, vagy a háziállat profilt használ. Én ezt használom, mert ezt mutatja a Smarticatnél. Az oka ennek az, hogy mert egy pár perccel ezelőtt csináltam. Ha ez a profil már régebb óta megvan, és Smarticat megütötte magát, és akkor azt szeretnék segíteni abban, hogy gyorsabban gyógyuljon a seb, akkor lehet, hogy egy aktuális képet csinálnék, egy mait, hogy meglegyen ez a kép, és ezt a scan eredményt aktuálissá csinálja, úgymond, de használhatod a profilképet, vagy egy aktuális fotót is fel tudsz tölteni. Ha ezt megtetted, akkor átmegy a scannen, ami olyan gyorsan történt, hogy ezt nem tudtam lefotózni, de akkor eljutsz ide, amikor készen is van, és megvan, hogy fogjál meg több egeret, aktiválhatom, de nem akarom most még, meg akarom nézni, milyen összetevői vannak. Ahogy tudjátok, vagy nem tudjátok, a szoftver úgy van összeállítva, hogy automatikusan kiválasztja a top 10 összetevőt. És itt is vannak, előre ki vannak választva, de én általában leszoktam menni 90%-ra, itt 94-nél állt meg a top 10, tehát lejjebb görgetem, és hogyha 90%-ig elértem, akkor látjátok, kiváltoztattam mindent, ami 90%-os legalább, és valamit még el kell mondanom, itt látjátok ezt a zöld nyilat a 3C-re, a 94%, igen, ez egy homeopatikus potenciál, és azért, mert benne van a top 10-ben, ezért tudom, hogy ez az információ minden mással berakva egy homeopatikus információs hatást fog generálni. Tehát nem azt mondom, hogy ez egy homeopatikus gyógyítás, hanem amivel összefonódik, erre gondolok, és lesz egy 3C mit mindenre. Szóval, hogyha lejjebb görgetem, és 90%-ig eljutok, 89%-nál is van egy homeopatikus potenciál 12C, és 88-nál 12X. És hogyha ezt csinálom, akkor ezeket általában 2-3-at kiválasztok ezekből, hogy egy homokordot csináljak. Ez a homokordnak az információs megfelelője. Szóval kiválasztom a 12C-t és X-et, és visszagörgetem, és bezárom ezt a mezőt, és utána akkor lemegyek, hogy beállítsam az infobuszot. Az alapbeállítás az 14 nap, ha csak bekapcsolom, akkor ez anélkül, hogy megváltoztassak itt valamit,
akkor 14 napig menne, de ebben az esetben 8 napot szeretnék kivezetni, de és akkor, ja, de megkérdezheted, hogy miért 8 nap? Azért, mert meg akarom mutatni, hogy akarsz tudod megmutatni a napokat, hogyan tudod változtatni. Ezt akartam megmutatni. Tehát Smarticat is egy kitalált macska csak, úgyhogy tehát miután ezt kiválasztottam, bezárom, és akkor bekapcsolhatom, rákattintok a gombra, és be van kapcsolva. A kék szín, ez azt jelenti, ahol a nyíl mutat, hogy ez az infoboost aktív. Tehát mi fog történni, ahogy bekapcsoltam? Ó, ez fog történni. Tehát az összes egér megijed, és elmennek valahol máshova. Ez lehet, hogy igaz, de lehet, hogy nem, ez a Smarticat. Tehát az infoboost aktív, és azt várom, hogy Smarticat egy jobban megfogja az egreket. Jó ilyenkor egy Search Info Boostot hozzáadni a házi állat egy Pet Info Boosthoz. A Pet Info Boost a házi állatra irányul, nem rám. De egy Search rám irányul, az nem a házi állatra irányul, nem úgy alakítottuk ki a search hogy máshova lehessen irányítani, mint magadra. Tehát miért gondolkodjak el egy Search Info Booston? Azért, mert érzelmileg kapcsolatban vagyok Smarticathez. Szóval, hogyha egy Search Info Boostot bekapcsolom, akkor tudom, hogy nagyobb hatással lesz rám, mint Smarticatre, azt tudom, hogy közvetlenül hatással lesz Smarticatre is. És egyik oka annak, hogy miért szeretjük a házi állatainkat, ez az érzelmi kapcsolódás hozzájuk. És szóval ez teljesen megfelelő itt egy Search Info Boostot is csinálni, Smarticat-re, hogy több egeret fogjon. Én azt mondanám, hogy az érzelmi kapcsolat a háziállatok és a gazdájuk között az fantasztikus, és ez egy nagyon jó tipp szerintem. Ezen nevetnem kell, ezen elgondolkodok, mert a édesapám és testvérei egy farmon nőttek fel, és voltak kutyái, de csak azért, mert dolgoztak a farmon. Tehát nekem volt egy nagybácsim is, tehát a nagynéném, aki az édesapámnak a testvére volt, kicsit belebonyolódok itt, na minden esetre a nagynéném és a nagybácsim megvásárolták ezt a kutyát, egy mexikói chihuahuát, egy kicsi kutya, tehát a farmon igazából használhatatlan. Tehát nem olyan, mint aki farmra való lenne, nem igazán. A testvérek és a férfiak a családban, aki farmon éltek, és akkor rájuk néztek, hogy megvették ezt a chihuahuát, és csak nevettek, azt mondták, úristen, mit csináltatok itt? És a nagybácsim is farmon nőtt föl, és meg azt mondta, hogy a nők vásárolták a családban ezt a chihuahuát, de egy-két hónap után teljesen beleszeretett egybe a kutyába, és a kutya jobban az ő kutyája lett inkább, tehát igen, egy nagy érzelmi kapcsolatokat építünk ki általában a háziállatokkal, és mindenképp az életünk részesei. Tehát ez a Pet Info Boost, a háziállat Info Boost, tehát mi indítani fogunk egy háziállat kutatói projektet, és örülünk annak, hogyha részt vennének a kutatásban. Ha van háziállatotok, akkor csinálhatok pet infoboostokat, és minden változást, amit láttok a háziállatotokon, azt dokumentálni lehet. Tehát dokumentálni szeretnénk a hatást, vagy a nem hatást. Tehát ha bekapcsoljátok az infobuszt, és nem láttok semmi különbséget, azt is tudnunk kell. Ha részt akartok venni, hát egy 2 hetes kutatás lesz, tehát 2 hétig ezt neked dokumentálni kellene. Ha részt akartok venni,
akkor légy szíves, küldjetek egy e-mailt a pet@limbicarc.com-ra, és szóljatok, hogy részt akartok venni, és akkor megkapjátok az e-mailt, a dokumentációt, amire szükségetek van, hogy részt vegyetek, és hogyha azt kitöltöttétek, akkor visszaküldhetitek nektek, és ezeket az információkat összegyűjtjük, és akkor tudatni fogjuk titeket, hogy a kutatásnak mi lett az eredménye. pet@limbicarc.com csak ennek a kutatásra van, tehát más kérdést ne küldjetek ide, erre az e-mail címre. Ha vannak kérdésetek az infoboostokhoz, hogy hogyan kell működtetni, akkor a success.limbicarc.com, de ez nagyon érdekes volt, a kutatásra nagyon kíváncsi vagyok, és remélem sokan részt vesztek. George, el kell mondanom, hogy a PET az nagyon jó igazából a limbikarkot valakinek bemutatni a háziállatokon keresztül, mert az eredmények általában közvetlenek, egyből lehet látni, és drámai is általában. El kell mondani Jimnek a sztoriát, és akkor utána megválaszolom a kérdést, hogy Jebet már archiváltad, és a prezentációban láttam, hogy az infobuszoknál volt ott Jeb is, szóval kíváncsi vagyok. Tehát Jeb öreg volt, szerintem 2014-ben született, vagy 2008-ban? Tehát 14 éves volt körülbelül, szóval öreg kutya volt, de rákos lett, és elég gyorsan nőtt, és nem volt jó, tehát öreg volt, fáradt volt, nem érezte jól magát. Nekem is volt ugye rákom, úgyhogy amikor Jebre néztem, akkor mondtam, tudom, hogy érzem magad, Jeb, ez nem vicces, de letargikus volt, és nem volt energiája, tehát csináltam egy infoboostot neki, hogy legyen több energiája. És a lányom, aki volt Jeb, mondta másnap, hogy Jebnek több energiája van, ugrál a kanapén, és játszani akar, tehát az infobusznak közvetlen hatása volt, és segített neki, tehát egy héttel később pedig elmentünk sétálni, és Jeb is jött velünk, és egyszerűen készen állt, hogy menjen, mert láttam rajta, és láttam, hogy mit érzett. Tehát akkor utána hazamentem, bekapcsolok a másik infobuszot, és egy goodbye infobuszot, tehát egy viszlát infobuszot, hogy Jeb, tényleg rendben van, ha meghalsz, és ez infobusz, és 2 nappal később a lányom, aki nagyon nem akarta elaltatni, és rájött, és mondta, hogy Jeb el fog hagyni minket lassan, és jobb lesz neki, hogyha nem lesznek ilyen fájdalmai, és 2 nappal később elvitték az állatorvoshoz, és elaltatták. Tehát a PET Infobus működött, és működnek elég drámai módon, úgy, hogyha valaki kicsit szkeptikus saját magával kapcsolatban, hogy jaj, ez tényleg most limbikork, vagy valami más volt, hogyha bekapcsolod az infobuszod a háziállatodnak, és látsz egy javulást, akkor látod, igen, hát ez tényleg működik, lehet, hogy működhetne nekem is, mert a háziállatomnál működött. Tehát a PET az tényleg egy jó módja a limbik arkot kipróbálni, vagy bemutatni. Fantasztikus. Csodálatos sztori, és alig várom a kutatást, hogy tehát hallottam olyan sokat, akik használták a házi állatinfobusztot, én nagyon örülök neki, és én használom, és remélem mások is meglátják, hogy milyen értékes. Dr. Cook, sok kérdéseink vannak. Mielőtt nem megyünk, szerintem ez az első kérdés. Melanie-t érdekelte, hogy amikor nem emberekről és nem házi állat kérdés, hogy lehet-e használni egy autóra. Igen? A limbic arc az olyan, hogy mivel hatást gyakorolunk ki magunkra és a környezetünkre a kvantum szinten, nem tudod megmondani sokszor, hogy hogyan működik. Én sem tudom megmondani nektek, de
mindennek van egy mezeje, még az autódnak is. Tehát mondjuk, hogy van egy autóm, ami nem működik elég jól, és nincs elég pénzem arra, hogy megjavítsam. Tehát csinálok egy nem emberi infobusztot az autómra, mi fog történni? Tehát ennek hatása lesz már rám, és hatása lesz az autóm mezeire, és lehet olyan lehetőségek terülnek elénk, ami előtte nem volt. Lehet, hogy az autónak a mezéje megváltozik, az enyém. Nem tudom, hogy ez egy javítást eredményez az autón, de lehet, hogy jön egy barát, aki azt mondja, hú, hallottam, hogy van egy valami bajod az autóval, és autószerelő vagyok, talán tudok segíteni, megnézi és megjavítja, és akkor hú, ennyi volt. Tehát ez egy közvetett előny. Tehát ez nem az, hogy az autód hirtelen jobb lett, hanem más lehetőségek terültek ki előtt, vagy észrevetted, hogy nem is kell autód, lehet, hogy becseréled és veszel valami gör, görkorcsolyát helyette. Tehát nem tudom, hogy mi lenne az eredménye, de hogyha kísérletezni akarsz a limbikarkkal, akkor persze, csinál csak. Ami érdekes, hogy a házi állatot használni, tehát a pettet, hogy házi állatok és emberek is cselekvők, tehát ezt azért jó átgondolni. Első kérdés, Krisztina azt kérdezi, egy fontos kérdés, a PET Infomust összetevőknél láttak olyan elemeket, melyek nem jó mindegyik, tehát vannak olyan élelmiszerek, vagy anyagok, talán nem jók egy macskának, de lehet, hogy jók a kutyának. Tudom, hogy vannak összetevők, melyek mindenre, de tudsz erről kicsit beszélni? Igen, hogyha egy összetevőt berakunk a könyvtárba, akkor csinálunk egy szörtöt, és megnézzük, hogy ez jó-e a háziállatoknak, és attól függ, hogy mi jön vissza. Tehát mondjuk, hogy jó, ez rendben van kutyáknak, de nem jó macskáknak, akkor ahogy berakjuk, ugye kizárhatjuk a macskákat, de a kutyákat nem. Szóval, ha csinálok egy infoboostot Smarticketnek, akkor az az összetevő nem fog megjelenni, hogyha a kutyámnak megcsinálom, akkor meg fog jelenni. Tehát néha ezeket kihagyjuk, vagy erre megfeledkezünk, ha lehet, hogy találsz egyet, hogy azt gondolod, hú, ennek, az kutyáknak ez itt nem jó, akkor küld ezt a megjegyzést át az info@limbicarc.com-ra, hogy megtisztázzuk, hogy megtisztítsuk a könyvtárat, tehát nem akarunk semmi, hogy benne legyen, aminek nem kell benne lennie. De azt is meg kell mondanom, George, hogy ez információ, tehát ez nem, ez egy virtuális dolog, tehát ha szőlő például nem jó a kutyáknak, és hogy infobuszon szőlő van, akkor az nem fogja ez megölni, mert ez csak az információt kapja a szőlőtől, és nem az igazi szőlőt. Tehát nem etetem meg szőlővel, tehát nem kell pánikolni, vagy aggódni, hogyha rossz információt kapja, de hogyha látsz ilyet, akkor szólj nekünk, mert mi olyan pontosan szeretnénk használni a könyvtárat, amilyen pontosan csak lehet. Szerintem mindig hallgassunk a magunkra. Ha vannak összetevők, melyeket nem akarunk, hogy benne legyenek, akkor kapcsoljátok le. És nem csak háziállatoknál, hanem embereknél is tudom, hogy néha valaki aggódik bizonyos összetevővel kapcsolatban, sok oka lehet, hogy valami miatt nem akartok ezt vagy azt használni, akkor csináljátok, hallgassatok a saját gondolataitokra, és ne használjátok, ha nem akarjátok. Én azt kérdezni, hogy vannak-e tapasztalataid lovakkal? Cowboy, tehát van egy lovunk a családba, úgy hívják, hogy Bo. Nem csináltam infobusztot neki, de az elmúlt napokban gondoltam, kellene Bónak csinálnom egy infobusztot. Lesznek tapasztalataim hamarosan, mert ezt biztos megcsinálom, de ma még nincs. Következő kérdés. Adrián azt kérdezi, hogy segíthet-e, hogy a macska miaózik, nyávog, vagy a
kutya ugat a Spark Scan-nél, hogyha a hangmintát akarunk felvenni? Ez egy jó kérdés. Lehet, hogyha megtanítottad a macskádat, hogy nyávogjon, hogyha szeretnéd, hogyha ezt tudod, akkor lehet, hogy egy trénernek kellene lenned, egy macska suttogó. Nem aggódnék ezen, hogyha te ezt megcsinálod a háziállatnak, ha te beszélsz, akkor a háziállatod nevében beszélsz, és ez az energiát hordozza magába, amire szükségünk van, hogy a megfelelő szkent megkapjuk. Tehát ezzel nem kell aggódni. De hogyha ezzel kísérletezni akarsz, akkor hát ha ugat a kutya, hogyha te azt mondod, akkor az jó, az szuper. Tehát én látom most itt, hogyha az unokám meghúzza a kutyának a farkát, akkor lehet, hogy ez egyébként rossz dolgot fog kommunikálni az ugatás, de nem lehet tudni. Következő kérdés. A házi állatok születésnapjával kapcsolatban, hogyha nem tudjuk a születésnapját, vagy a korát a háziállatnak, mit ajánlana? Tehát beírhatsz egy körülbelüli kort, de ez csak arra jó, hogy jobban identifikáljuk, azonosítsuk az háziállatot. Baj az, hogyha egy kicsit mellé nyúlunk? Nem, nem, egyáltalán nem gond. Következő kérdés. Mi történik, hogyha egy gekkóm van, egy gyík, vagy ami nincs a listán, a háziállat listán, tudom, hogy ott van a görgető, és akkor ki lehet választani az állatot. Tehát a görgetőnél azokat a háziállatokat raktunk be, melyek a legtöbbször előfordulnak világszerte. Ha egy gyík lenne, akkor egy hasonlót, talán egy másik gyíkfajtát, vagy hüllőt. Tehát ezzel az információval azt akarjuk csinálni, hogy legyen egy angolul, az angolban, akkor mellékneveket használunk a névhez, hogy jobban tudjuk, megismerjük, hogy azonosítani tudjuk ezt a nevet. Hogyha tudom a korát, az segít, és még specifikusabbak leszünk. Ha pedig még megtudom, hogy milyen állat, az is segít persze. Talán a legfontosabb a fotó, amit hozzáfűzök, mert ott nincs kérdés, akkor ez Marty Catnek a fotója, vagy az én Gekkomnak a fotója. Tehát ebben az esetben talán egy másik házi állatot, vagy egy állatot fognék, vagy egy kígyót, és akkor csinálnék egy infobuszot a Gekkomra. Ha nézzük, tehát hány házi állatot adhatunk hozzá a fiókunkhoz a Pet Infobusznál? 5, azt hiszem. Scott? 5? Igen, 5. És ugye archiválni lehet a háziállatokat, amit én is megnéztem, hogyha van egy háziállat, ki jön hozzánk, hogy jönnek az állataink a családban, akkor lehet beindítom az infobusztot, és hogyha elmennek, akkor archiválom, még visszajön legközelebb. És archiválod, akkor van megint hely, és akkor berakhatsz egy másikat. Szerintem ez tényleg fantasztikus volt, tehát ez különböző lehetőségeket nyit meg a partnereink számára. Egy kérdés, Krisztől, mi a különbség az előre beállított infoboost és az egyedi infoboost között? Szerintem ez a háziállatokra gondol ezzel a kérdéssel. Ugyanaz a háziállatoknál, mint az embereknél. Az előre beállított infoboostok azok olyan összetevő listák, melyek az igazi világban hatása van az beállított infobuszokkal. Tehát van egy Calm, és az összetevők, melyek ott fel vannak sorolva,
hogyha egy háziállatnak ezeket fizikális módon adnád, akkor az összes összetevőnek egy nyugtató hatása lenne. Tehát egy előre kiválasztott lista csak, ha egy egyedit csinálsz, akkor az egész könyvtárat megkapod, és ott priorizálva van, függetlenül az ismert hatásoktól. Remélem ez elmagyarázta, George, mit gondolsz? Igen, szerintem minél jobban megértjük a technológiát, szóval sok hasonlóság van az infobusztok és a hagyományos és a PET infobusztok között, sokszor ugyanazok az elvek alkalmazandók. Talán én is mondhatok valamit, hogy ha nekem én használnám az infobusztot magamnak, limbikarkot, családomnak, és ennek lenne értéke, de nincs egy házi állatom, akkor valószínű elgondolkodnék azon, hogy a pettet hozzáfűzném a fiókomhoz. Először is, hogyha nekem van egy előfizetésem a petre, akkor mindenki az én Friends and Family-ben lehetőségük van erre. Ha nekem nincs egy előfizetésem a Petre, a fő fiókomba, akkor a barátoknak, tehát a Friends and Family-n belül senkinek nincs lehetőség erre. Tehát ha használod a Friends and Family-t, hogy mások megértsék és érezzék magukat, szerintem akkor egy fontos dolog lenne, hogy ezt fűzzétek hozzá a fiótokhoz. Igen, ez egy jó megfigyelés, George, 100%-ban egyetértek veled. Van egy kérdés Jánostól. Szeretem az Infoboost programot, és azon gondolkodom, hogy miért csak 2 aktív pet Infoboost van egyszerre, tehát hogy csak 2-t lehet bekapcsolni per házi állat. Azért, mert igen, ez mi döntésünk volt, és nem gondoltunk arra, hogy többre van szükség általánosságban. De akkor tudom, beszéltünk, hogy lehet túlzásba vinni így a múltban, és nem akarunk túl stimulálni dolgokat, tehát nem vagyok benne biztos, hogy hát igen, nem tudom, de talán tudod, a múltban beszélgetünk róla, hogy elég konzervatív vagyok annak érdekében, hogy hogyan használom a limbikargot, szóval én nem megyek be, és nem kapcsolok be 150 összetevőt, tehát ez egy kivétel lenne. Ez nem azt jelenti, hogy mindenkinek így kell csinálnia, hanem én itt elég érzékeny vagyok, tehát nem kell sok összetevő nekem, hogy egy hatást érezzek, és hogy túl sokat indítok be, akkor ez mintha túl stimulálna engem. De ha egy olyan személy vagy, aki azt mondja, hogy szeretem, hogyha sok van, és akkor sokkal jobban reagálok, akkor neked is így kellene csinálnod. Tehát mi úgy állítottuk ezt össze, hogy én elég konzervatív vagyok ebben a vonatkozásban, akkor szerintem nem kell több, mint 2 a háziállatnak egyszerre, mert a háziállatok gyorsan reagálnak, és nem hinném, hogy túlzásba kell vinni. Lehet, hogy a Dobermanot akkor talán nem árt. Vannak kutyák, akik okosabbak, mint a másik kutyák. És Dr. Cook, szerintem sokan kicsit összezavarodnak, ha pettet használják, nem cselekvőkre. Tehát Claudia azt mondja, tehát használhatom a pettet egy házra, vagy egy autóra, vagy egy növényre? Nem tudom, hogy ezt megfelelően értettem-e. Talán ezt így magasról egyszerűen el tudjuk magyarázni. Tehát mindennek van egy mezeje, a mezeje mindenkinek van egy, ha azt mondom, hogy mindenkinek van egy mezeje, akkor tényleg mindenre gondolok, tehát nem csak biológiai élő dolgoknak. Olaszországnak, az országnak van egy mezeje. Magyarországnak is van egy mezeje. Minden ország, minden nyelvnek, matematikának, mindennek
Minden, ami anyagi vagy nem anyagi, annak van mezeje. És az összes mező egy olyan helyen élnek, mint amit úgy hívnak, hogy nullapont mező, és azért hívják ezt úgy, hogy nullapont mező, az egyik oka, hogy egy saját magát kiegyensúlyító ökorendszer. Ez azt jelenti, hogy természetes módon egy kiegyensúlyozó pozícióban mozog. Ez azt jelenti, hogy minden mező valamilyen szinten más mezők hatását érzi, egymásra vannak hatással, tehát az én mezőm például összekapcsolódik, vagy kapcsolódva van más dolgokkal a nullapont mezőben, tehát az ellentét ilyenkor itt nem egy rossz dolog, egy jó dolog egyébként, de ez a pozíció, amit én tartok a nullapont mezőben, ennek hatása lesz az egész nullapont mezőre akkor, mert az egész mező mozogni fog annak érdekében, hogy kiegyensúlyozza az én pozíciómat. Ha én meg tudom változtatni a mezőmet, akkor az egész nullapont mező illeszkedni fog annak érdekében, hogy az új pozíciómat kiegyensúlyozza. És ez az alapelmélete limbik arc működésének. Tehát nézzük meg az autót, mint példa, annak van egy mezeje, befolyása van, és hogyha hatása lehet egy infobusztal, minden változás abban a mezőben a nullapont mező reagálni fog, hogy kiegyensúlyozza ezt a változást. Ha megkérdezed, hogy az autó hogyan változtatja meg a mezejét, a válasz nem változtatja meg, te változod meg az autónak a mezejét. Nézzük meg a nyelv példáját. Tehát a nyelvnek, az angol nyelvnek van egy befolyása, de ez mindig megváltozik, és mindig új dolgok, vagy új szavak kitalálásával változik. Tehát, hogyha vannak új szavak egy nyelven belül, akkor a befolyási mező megváltozik. Ha ez megváltozik, akkor az egész nullapont mező megváltozik annak érdekében, hogy ez az új mezőpozíció kiegyensúlyozódjon. Ugyanígy működik az autóval, a házzal, és mindennel, ami minden nem cselekvővel, te vagy hatással a változásra, és meg tudod változtatni az autódnak a mezejét igazából. Így működik. És kicsit sci-fi, de igazából tudomány. Tehát a háziállat infobusz szándék az házi állatokra van, így lett kialakítva, tehát én azt ajánlanám, hogy erre is használjátok. Anikó feltette kérdést, hogy csináljak folyamatosan háziállat infobuszot, vagy egyet, csak akkor, amikor vannak különböző problémák. Mind a kettőt meg lehet csinálni. Tehát én úgy szoktam csinálni, hogy nekem van egy infobuszom, ami igazából mindig be van kapcsolva, és hogyha valami történik, akkor csinálok még egyet, specifikusan erre a dologra. Ugyanezt megtenném a háziállatomnál. Ha lenne egy háziállatom, akkor lenne egy Smart Ide Cat, egy szuper infobusztot neki, és hogyha azt akarom, hogy ne rákcsálja a kanapét, akkor csinálnék egy olyan infobusztot. Ez nem annyira egy kérdés, hanem egy kommentár Adrientől. Nem tudom, hogy jól mondom ki a nevét, nem? Tehát, ha én használom a PET programot, akkor még mindig hatással van rám, mert az én mezőmet megváltoztatta. Tehát azt kérdezi, hogy ez ennek az oka, vagy nem? Hát igen, része az oknak. Egy újabb példa, tehát mondjuk van egy fiam, aki 8 éves, és nem viselkedik megfelelő módon. Ha rosszul viselkedik általában, és akkor egy Friends and Family infobusztot csinálhatok neki, és az ő meg az én mezeimet meg fogja változtatni, és csinálhatok egy infobusztot magamnak is, és nem neki. És az infobusz az lenne, hogy a fiam megőrít, és kell segítség, megváltoztatja akkor az én mezőmet, de azért, mert kapcsolatban vagyok a fiammal, ezért fogom érezni a változást rajta.
klinikusan, amit megfigyeltünk évek során, az az, hogy talán ez már nem a témához tartozik, de körülbelül 16 éves korig tart, míg az egónk elég erős, hogy nem lehet, nem vagy közvetett hatással a szüleitől. 16 előtt jobban fókuszálunk a szülőkre, és 16-tól igazából a saját magunkra fókuszálunk jobban. Tehát teljesen mindegy, hogy milyen infoboostot használok, mindenképp lesz hatása rám, mert én a nulla pont mezőben élek. Sokszor hallottam, hogy mondtad, hogy ha meg akarod változtatni a világot, akkor saját magaddal kell kezdened. Hát ez azért, mert ez tényleg igaz, ez egyetlen módja, hogy hogyan tudsz világban egy változást elérni. Lehet, hogy kényszerítetek valakit valamire, de a megfelelő módja az, hogy saját magamon változtatok, hogy az én mezőm megváltoztatja az ő mezejüket, és talán látnak egy opciót, amit eddig még nem láttak, és amit választani fognak, és egy jobb utat választanak. De hát így kell csinálni. Tehát tetszik a koncepció, mert ez szerintem egy frissítő dolog, mert az egyik legnehezebb dolog, hogy valakit kényszeríteni akarunk valamire, vagy valakire, mert amikor lovagoltam, voltak olyan lovak, amik nem akartak átmenni az úton, nem, vagy nem szeretik a vizet, és nem mennek át a patakon, tehát, és megpróbálhatom kényszeríteni azt a lovat, és átmegy talán, de a realitás az az, hogy ha ő választaná, akkor, tehát ez az teljesen más lenne. Tehát az én szemszögömből, ha én akarok egy változást elérni, akkor megpróbálhatom, mert én tudom saját magamat ugye irányítani. Igen. Lehet, hogy rossz példa volt, de nem, ugye a lovak ugye cselekvők, tehát ők választanak, de igazad van, tehát van egy könyv, amit úgy hívják, hogy Power versus Force, tehát erő és kényszer között, tehát egy idősebb könyv már arról beszél, hogy az erő szak és az erő között, és ha erőszak, az nem tud hosszú távú változást eredményezni, szóval ez egy tényleg nagyon érdekes könyv, tehát mi nem az erőszakról beszélünk, hanem az erőről. Tehát egy öreg dal, Want You to Want Me, most hallom a dalt, arra. De sokszor akarunk az, hogy mások valami mást válasszanak, vagy csináljanak, és ez sokszor eléggé frusztráló lehet, hogyha magamra fókuszálok, ahelyett, hogy arra fókuszálnék, hogy másokat hogyan kellene megváltoztatni, az sokkal jobb. Szerintem megfelelő egy infobusztot csinálni, avval a kívánsággal, hogy valaki változzon meg például. Tehát lehet, hogy van egy gyermeked, fiatal vagy idősebb, vagy valakit, akit szeretsz, aki rossz döntéseket hoz folyton saját magának. Csinálhatsz egy infobusztot, és akkor azt is mondhatod, hogy a barátom, vagy a fiam, vagy a lányom rossz döntéseket hoz, és aggódok, egy olyan úton van, ami valószínűleg nem fog boldogságot hozni neki. Szeretném, hogy legyen egy infobusztom, ami segít ebben. Ez az infobusztnak hatással lesz rád, és ennek az eredménye az lehet, hogy az én mezőm, ami megváltozik, hatással lesz rájuk, vagy az én mezőm megváltozik, és olyan hatással lesz rám, hogy az én viselkedésem meg fog változni, ami nekik lehetőséget arra, hogy megváltozzanak. Tehát néha rátekint embereket látunk, hogy azt hiszik, hogy ők a probléma, közben mi vagyunk az, tehát az Infoboost segíthet nekünk ennek a megváltoztatásában. Az utolsó kérdés, Dr. Cook. Tudom, hogy beszéltünk erről, talán még egyszer megbeszélhetjük. Az előrebeállított Infoboost az egyedi Infoboosttal szemben mi a különbség? Anna írta, mi a legnagyobb különbség az előrebeállított és az éri között? Az egyetlen különbség az az, hogy az előrebeállított egy összetevők listája, mely a valós világban egy ismert hatása van.
és az egész könyvtár itt nincs elkülönítve így. Tehát, hogyha egy egyedi infobusztot csinálok, akkor az felsorolja a könyvtárat, és kiválaszthatom a top 10 például, és benne lehet az előre beállítottban, de nem is. Ha szeretnél, ha akarok egy Calm Info Boostot a macskámnak, akkor bemegyek és csinálok egy Pet Info Boostot, és csinálok egy egyedi Info Boostot, tudjátok, hogy hol látjátok az összes összetevő görgetőt, és lebelemehetsz az előre beállított infobuszokról, és lemész a Calmra, és megnézheted, hogy ott mennyi van, és akkor onnan is egy párat berakhatsz. Tehát rugalmas vagy ebben, de a legnagyobb különbség az az, hogy a előre beállított, ott már előre kiválasztott összetevők vannak, melyek segítenek elérni azt az eredményt, amit szeretnénk egy kevésebb munkával, és erről van szó. Szuper, köszönjük. Tehát itt a végén akkor fantasztikus témáink voltak, ez a negyedik, ez a hónap olyan gyorsan eltelt. Igen, nézzétek meg az előző 3 hívást és a prezentációkat, és azt akarjuk, hogy segítsünk nektek abban, hogy jobban megértsétek és használjátok hatékonyabbak. Sok infó volt itt, és tudom, hogy sokan újra meg fogják hallgatni ezeket, és osszátok meg barátokkal. És emlékezzetek arra, hogy a PET az sokszor a legegyszerűbb használni, hogyha megosztod valaki mással. Lehet, hogy van barátod, vagy akivel találkoztál, akinek kutyája van, és azt mondják, hogy hát a kutyám ezt meg azt csinálja, és ezt nem azt szeretném, talán tudsz neki segíteni, és akkor bemutatod nekik a technológiát a petten keresztül. Néha ez a legegyszerűbb út. És emlékezzetek arra, hogy a pet@limbicarc.com, ha kutatáson szeretnétek részt venni, akkor küldjetek egy e-mailt, és akkor megkaptok mindent, amire szükségetek van. Köszönjük szépen, Dr. Good, és hogyha meg lesznek a felvételek élőben, akkor még egyszer megnézhetitek, legyetek jól, és használjátok az Infoboostot a háziállatokkal. Köszönöm mindenkinek, sziasztok!